Tudjátok, hogy kinek van egy feje és zöld színe? És tud tizeteket áldani! Hogy van? Sárkány, de milyen sárkány? Gonosz sárkány? A süsű, azt mondják itt, hogy a süsű, és a süsű az nem fog minket bántani, nem fog a tűzével leokázani minket? Nem, a barátom, ő nem fog bántani. Jaj, de jó, hát akkor énekeljünk, és akkor talán el is jön hozzá. Jó. Jó, akkor kérjük szépen a bohóc zenekart, hogy a Süsű a sárkány című zenére zendítsen rá. Jó, hangosan! És aki tudja, énekelje! Bizony! Biztosan mindenki ismeri! Tűnik a hangod? Nem. Miért talán tudod, hogy ma milyen nap van? Hát milyen nap is van ma? Ma azt mondja, hogy péntek. Péntek. Igen, péntek. Hát mi van pénteken? Szüli napom.
Jaj, hát dehogy feledkeztünk el róla. Igaz, hogy nem feledkeztünk el róla. Csak meglepetést akartunk neked szerezni. Hát, dehogy nem, csak te lelőtted a poén. Hát azt hittük, hogy valami másról beszélsz. Igen, tudod, este akartunk felköszönteni. Bizony, bizony, sőt, szerintem még dallal is készültünk neked, igaz? Igen, de kérdezzük meg a gyerekeket, hogy... Mondjátok, nektek van, akinek ma van a születésnapja? Van közületek olyan? Kinek van itt ma a születésnapja? Tegye föl a kezét! Ó, úgy látom. Neked tényleg ma van a születésnapod? Nem! Hát akkor meg miért teszed föl a kezét? Kinek van ma a születésnapja? Jó, hogy tudjuk, de hát a kívül. Lehet, hogy a kisfiúnak talán ezen a héten van a születésnapja. Igen. Kinek van ezen a héten a születésnapja? Senki. És ebben a hónapban kinek van a születésnapja? Jó, azt tudjuk, neked ma van. Na de akkor, ha ebben a hónapban, ezen a héten se, akkor kinek van a születésnapja ebben az évben? Nem látom a kezeket. Nekem is. Ebben az évben neked nincs születésnapod? Nincs egyáltalán. Na, de az is ebben az évben van, igaz nyáron? Hát mindenki tegye föl a kezét, és akkor ennek örömére, hogy mindenkinek van születésnapja, pláne a mi kuncsbohós barátunknak ma van a születésnapja, énekünk neki egy szép dalt, jó? Jó. Méghozzá a boldog szülinapot ismeritek? Hallottátok? Akkor hogy kell énekelni? Énekeltek nekem egy kicsit? Zene nélkül, aztán majd a bohóc zenekar valamikor beindít. Boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Hát akkor egy nagy tapsot a kislánynak is, és kuncsbohósznak is, és mehet a zenekar, és énekeljünk akkor közösen. Neked szól ez a dal, kuncs! Igen, de főleg neked, mert neked van a születésnapod. Úgyhogy boldog születésnapod! Elsősorban ők érdemelnek egy hatalmas tapsot! Igen, és persze, puncs a mai szülinapos! Igen, és én azt is tudom, hogy hogy kell meghajolni ilyen alkalommal. Na, mi milyen alkalommal? Biztos te is tudod. Hát, hogyha megtapsolnak, akkor illik meghajolni, igaz? Jaj, tényleg milyen igazad van? Na. Hogyha valaki tapsol, vagy valakit megtapsolnak, akkor meg kell hajolni. Na és hogy kell meghajolni? Na, hogy kell meghajolni? Hát úgy, hogy feltesszük a két praclinkat a magasba, jó? Magasra, hogy a felhőket érintsük, úgy.
és veszünk egy mély levegőt. Bent tartjuk azt a levegőt, nem engedjük ki a következő születésnapunkig, és meghajlunk, megfogjuk a bokánkat. Na, mi történt? Nem tudom megfogni a bokámat. Jaj, nem így akarom. Hát és hosszú a lábom. Jaj, hát akkor most mi lesz? Jaj, most az lesz. Várjál, csak segítek. Jó. Látod, túl hosszú a lába, tehát igen. És most az lesz, hogy megvigasztalunk és énekelünk neked egy dalt ezért, jó? Jó, de ki fogja megfogni a bokám? Hát, megfogod nekem? Mind a kettő. Jaj, de jó, akkor most már jöhet a taps. Akkor tapsoljuk meg magunkat. Jaj, de és mondd csak, Eter Bohoc, mit fogsz nekünk énekelni most ellen alkalommal? Énekelek nektek egy szintén nagyon kedves barátomról, aki nagyon-nagyon szeret horgászni. Ti szerettek gyerekek horgászni? Szerettem! És szoktatok jó nagy halakat fogni? Igen! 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 És mit szoktatok fogni? Mondd el nekem, te mit szoktál fogni? Lazacot! Lazacot! Képzeld, én meg dinoszauruszt fogtam őkkal! Jaj, hogy fogták a dinoszauruszt? Ott volt a tengerben, kimászott éppen. Miért nincs dinoszaurusz a tengerben? Jaj, de buta vagy! Hát gyerekek, léteznek dinoszauruszok? Na jó, hát én nagyot akartam mondani, mert én ekkora halat fogtam. És te mekkorát fogtál? De voltam. Nagyot! Mutasd meg! Ekkora! Hú, nincs is olyan hosszú karod, igaz? Amilyen nagyot fogtál. Hű. Na hát, de jó. Szeretnéd hallani azt a dalt, Vanília? Persze. Jó. Halljuk a zenekarunkat! Elénekeljük nektek a legnagyobb ho-ho-ho horgászról a dalunkat. Ismeritek a nagy ho-ho-ho horgász? Jó, akkor megint segítsetek énekelni. Egy kis bemelegítő tánc, mindenki rohja. És hogy menetel ho-ho-ho horgász? Emeli a nagy lábait, siet a tóhoz, beszabotot kiveti, s készül. Yeah.
jó van. Jó, köszönjük szépen az evét. Mindenki fogott halat. Jó, nagyon. Én meg majd álmodok magamnak egy elefántot.